Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket. Nagyon jönni akar egy üzenet, úgyhogy jöttem én is hozzátok. Szeretettel köszöntelek téged is, hogyha ez az első videó, amit tőlem látsz. Nincs még konkrét téma, úgyhogy mindjárt megnézzük, hogy milyen témában, illetve milyen helyzetre érkezhet most ez az üzenet, úgyhogy ebből is le fogod tudni szűrni, hogy neked tartogathat-e üzenetet ez az olvasás. Kérlek, vegyétek figyelembe, hogy általános videó, egyéni elemzésekkel kapcsolatban, mint számmisztikával, mint taró elemzésekkel kapcsolatban, ugye privátban el tudtok érni. Nézzük akkor, hogy mi ez az üzenet, milyen témában, milyen helyzet jellemző arra a nézőre, akinek ez szólhat. Kérünk szépen erre választ. Milyen helyzetben van jelenleg az a néző, akinek ez az olvasás most szólhat? Kérünk szépen választ. Valószínű, hogy egy lelki csalódáson, egy döntési helyzeten mehettél keresztül az elmúlt időszakban, ami egyértelműen párkapcsolati témát jelöl. Most nagyon jön az, hogy te léphettél ki egy kapcsolódásból. Tehát most ez leginkább akkor azoknak szólhat, akik egy döntés következtében nemrégiben kiléptek egy kapcsolódásból, legerőteljesebben párkapcsolati vonalat érzek. Jó, nézzük meg, hogy mi az, amit szeretnétek tudatni ezzel a nézővel. Milyen üzenetet tartogattok számára? Mutassátok meg nekünk. Mi az, ami energetikailag fontos átadni. És jön egy olyan információ, hogy olyan, mintha azt hinnéd, hogy ezt esetleg vissza lehet forgatni, vagy hogy így vissza lehet csinálni. Bár a legtöbbeteknél ilyen elég erőteljes döntést érzek, és itt most a kelyhek ásza esett ki fordított helyzetben, tehát hogy itt valószínű, hogy ez egy végleges döntés, és a helyzet tulajdonképpen úgy alakul, így energetikailag, hogy ennek a visszafordítására jelen pillanatban nem igazán adott a tér annál a személynél, akinek ez egyértelműen szól. Nézzük meg akkor, hogy mi ez, amivel érdemes foglalkozni a nézőmnek, hogyha ez eddig úgy érzi, hogy számára szól ez az olvasás. Mivel érdemes most foglalkoznia? Mire helyezze a fókuszt a nézőm? Akivel ez eddig rezonált. Mire érdemes figyelnie? A bolond lapját kaptad meg. Igazából teljesen új területre, vagy legalábbis, hogyha tudod már, hogy milyen irányba indulj el, akkor viszont itt nagyon bátorítanak. Tehát, hogy indulj el, ugorj bele, valamiért te meghoztad ezt a döntést, valamiért úgy érezted, hogy ki kell lépned ebből a kapcsolódásból, és azt erősítik benned, hogy arra fókuszálj, ami miatt ezt meghoztad, ezt a döntést, ami miatt kiléptél ebből. Volt benned egy elhatározás, és most itt valamiért az energiák ugye azt mutatták, hogy picit elbizonytalanodhattál ezzel kapcsolatban, és az is lehet, hogy megfordult a fejedben, hogy hú, ez nem biztos, hogy jó döntés volt, érdemes lehet visszaforgatni, visszacsinálni,
És ugye itt a lap azt mutatta, hogy jelen pillanatban nem igazán van helye az érzelmi újrakezdésnek. Tehát jelen pillanatban a tér egyáltalán nem adott arra, hogy a te esetedben, ugye, hogyha úgy érzed, hogy neked szól ez az olvasás, akkor ebbe belevágj. Viszont mindenféleképpen arra bátorítanak, hogy ami miatt meghoztad ezt, vagy ami miatt úgy érezted, hogy most itt más irányba kell indulnod, az kerüljön most fő fókuszba. Kaptunk még ehhez lapokat. Igen, nagyon erőteljes az intuíciód. Nagyon fontos lehet itt vagy a családodra összpontosítani, vagy arra, ami konkrétan neked tényleg boldogságot okoz. Itt többeteknél előfordulhat, hogy családdal összefüggésben lehettek konfliktusok, nem tudtátok megbeszélni a dolgokat, akár a te családodról van szó, akár az exed családjáról, de hogy itt jelentkezhettek konfliktusok ez ügyben is, és mindenféleképpen arra hívja fel a figyelmet, hogy figyelj oda önmagadra. Tehát, hogy van belül benned elrejtve valami olyan cél, vagy olyan terv, tehát olyan, mintha valamit régen szerettél volna nagyon, és erről így lemondtál, vagy nem volt lehetőséged, nem volt alkalmad ezzel foglalatoskodni, és most mindenféleképpen ez lenne a fontos, hogy ez legyen a fókuszban. Tehát, hogy hozd megint előtérbe az, ami boldogságot, örömet okoz neked mindenféleképpen, és tedd meg a szükséges lépéseket, mert abszolút, tehát kijött a Botok 6-os lapja is, abszolút sikerre van ítélve ez a tevékenységed. Elképzelhető, hogy még picit vissza kell nyúlnod, és le kell rombolnod még egy-két dolgot így a saját felszabadításod érdekében, de mindenféleképpen ott van az adott dolog a levegőben körülötted. Nézzünk még meg, hogy még szeretne valami üzenet jönni számodra. Ezzel a tervvel vagy céllal összefüggésben, ezzel az elindulással összefüggésben. Milyen üzenet jön még? Kaptunk még 3 lapot. Kelyhek 3-as botok apródja, és a kelyhek királynője. Tehát, hogy egyértelműen az örömre, a szórakozásra kell most fókuszálnod, kezdeményező energiát mutatnak, tehát, hogy tedd bele szíved, lelkedet, tedd meg a szükséges lépéseket, abszolút ez van most körülötted. Tehát, hogyha picit elbizonytalanodtál egy korábbi döntéseddel összefüggésben, akkor most azt mutatják a lapok, hogy ezt tedd félre, és fókuszálj arra, ami miatt te meghoztad ezt a döntést. Ott van körülötted a levegőben, abszolút támogatva vagy, figyelj arra, ami téged igazából boldoggá tesz, tedd bele a cselekvő energetikát, itt kommunikációt is mutatnak, de konkrét cselekvéseket is, tehát hogy tedd bele, ez most nem a morfondírozás, a tervezgetés időszaka, hiszen az már ott megvan benned. Azt mutatják a lapok, hogy ez már egy kész terv, amit egy picit elnyomtál magadban. És szíved, lelked tedd bele, tehát muszáj érzelmileg is kapcsolódnod ehhez az új dologhoz, amit szeretnél, hogy ez valóban működni tudjon és sikeres legyél benne. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, bízom benne, hogy hasznos volt számotokra. Egyéni elemzéssel kapcsolatban, hogyha szeretnétek, akkor a videó alatti leírásban megtaláljátok az elérhetőségeimet. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!